A legszebb példákat az ember nem könyvekben találja meg, hanem a valóságos életben. És néha megdöbbentő példákat. Az első szolgálati helyemen, ez Somodiban volt, nem messze a szülőfalumtól, megismertem egy idős párt. Józsi bácsi és Erzsi néni. Egyszer úgy rákérdeztem, hogy Erzsi néni, tessék már mondani, hogy jutott eszükbe, már majdnem 70 évesen, hogy még egyszer házasságot kössenek. Hogy ugye így könnyebb mindkettőjüknek. Tisztelendő úr, én nem tudom, hogy így könnyebb-e a mindennapi élet. Lehet, hogy igaz, de nem azért kötöttünk mi házasságot, hogy könnyebb legyen, vagy egyszerűbb legyen a villanyfizet. Tessék elhinni, tisztelendő úr, hogy én szerelmes vagyok a lelkébe, az ő lényébe, és ő szerelmes belém. Tényleg létezhet a szerelem egy egész életen át. Amikor már nem számít, hogy az a másik hogyan néz ki, mert meg van hajolva a háta, és visszeres a lába. Nem számít, hogy elszállt az idő fölöttünk, mert az, ami bennünk igazán értékes, azon soha nem fog az idő. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my